Egy filmforgatás keretén belül építették a diákok ezt a gátat, ami a kassai Téhány település erdejében egy gondosan megtervezett vízmegtartó rendszer részévé vált. Az építés óta másfél év telt el, és az őszi esőzések során kiderült, hogy a diákok által épített gát működik. Nem dőlt össze, lassítja a vizet, és része annak a rendszernek, amelynek köszönhetően a téhányi lakosokat nem önti el a víz egy esetleges felhőszakadáskor. Az építés Reiter Flóra vezetésével valósult meg. Egy ilyen gát körülbelül 20 köbmétert tud lelassítani, megtisztítja az összes átfolyóvizet, és az összes átfolyóvízből kiszűri az avart, a kicsi galjakat, amihez tápláló egy nagyon életerős közeg, például a moháknak. Nagyon fontos, hogy az ember Európában az élete során megtartson, lelassítson, megtisztítson körülbelül 100 köbméter vizet, vagy megtartson 30 köbméter vizet, annak érdekében, hogy az utókornak ne legyenek olyan időjárásbeli kilengései, amit a napokban tapasztalhatunk. Mindez úgy működik, hogy életbe tartjuk a kis vízkörforgást, tehát az az eső, ami itt esik le, itt marad, itt párolog el és keletkezik az új felhő, ezek az esők nyugodtak, nem okoznak kárt. A téhányi erdő vízlassító rendszerét Michal Kravčík klímaszakértő szakmai tanácsai alapján két lelkes önkétes építi. My potrebujeme, aby sme eliminovali záplavy, zadržať vodu v lesoch, na lúkach. A to sa snažíme robiť my. Eliminujeme tú rýchlosť vody a zadržíme ju hore v lesoch, tým pádom sa nám tak rýchlo nestečie dole do doliny a nespôsobí tie škody. Význam dažďovej vody, ktorú tu zadržiavame, z jednej strany ide o vytváranie biotopu, z druhej strany táto dažďová voda sa nedostane tak rýchlo dole do dediny a tým pádom nevytápa dedinu, čo bol vlastne problém predchádzajúcich rokov. Keď dojde k tomu, že sa voda nahromadí v tej doline, vlastne dojde k tomu, že vznikajú záplavy. Nezadržiavame dostatočne vodu v lese a na tých lúkach. Keby sme tú vodu zobrali a ju plošne rozdelili na tie lúky a lesy, zistili by sme, že by sme dokázali eliminovať záplavy. Ezeket a gátakat úgy építjük, hogy nagyobb rönköket teszünk a vízfolyásra merőlegesen. Ezeket ajánlatos úgy, hogy két oszlopba vagy két falszerűen, és a két fal közé beleszórunk kicsi kavacsokat, tobozokat, kicsi ágakat, avart, amit a vízfolyás irányába teszünk. Most ez az a természetes filter, és a tetejére, hogy ezek ne ússzanak el, ez szintén egy nagyobb rönköt szoktunk tenni. Ez már csak ilyen esztétikai kérdés, hogyha találunk a közelben egy olyan kidőlt fát, amit már maga benőtte a moha, akkor ezt tesszük a legtetejére. És a leges-leges legvégén zárjuk le az alját, hogy a munkát ne a tócsába vagy a mocsárba végezzük, hanem mindaddig végig folyik a patak, és akkor ezt a lezárást is valamilyen nagyobb kővel és kidőlt rönkkel szoktuk végezni. A pici gátrendszerek ebben az esetben a völgy felé haladva egy kaszkádosan kialakított tórendszerbe folynak. Tak zadržiavame v priekope vodu tým, že máme tam vybudované hrádzky, ktoré zadržiavajú prívalovú vlnu aj rôzny sediment ako ornú pôdu a naletové dreviny. Tá priteká do takéhoto systému jazierok, kde máme dokopy 5 jazierok, v ktorých sa tá voda vymieňa, preteká jedno do druhého a sa naplňa. Potom, keď sa naplní, tak vyteká vlastne do lúky, do širšieho okolia a sa stráca v lese a v podzemí. Zažil som tohto roku už dve veľké epizódy povodňovej aktivity nad Sťahanovcami. Už sa vytvorila stála hladina, tak ja odhadujem, že takých 5000 kubíkov dokáže absorbovať celý tento systém, ktorý prináša tie užitky. To znamená, splošťuje ten otok, spomaluje a potom pomaly vypúšťa. Keď tie posledné najvyššie povodne, ktoré napríklad v Myslave a v ďalších okolitých obciach zaplavovali, na Bukovci zaplavovali, tak v tejto lokalite v podstate ten potoček, ktorý je vytvorený pod tým systémom a preteká do obcí, stačil na to, aby to bolo v bezpečnej norme. Tento systém by bol vracal
toľko vody do malých vodných cyklov, koľko sme v predchádzajúcich rokoch vytvorili podmienky na ich odtok zo Slovenska. To znamená, tá voda by sa vracala do systému a stabilizovala by vodný cyklus. V lete by častejšie pršalo, alebo vlastne častejšie by pršalo vôbec, ale s menšou intenzitou. A nie takto, že dlho nič, ako teraz sme zažili, a naraz prívalové dažde, ktoré vlastne napríklad na Záhori padlo dokonca za 4 dní cez 300 mm. Most enélkül, az aprólékos hangyamunka nélkül, hogy nem tudjuk megtartani itt az esőt, nagyon-nagyon tévhit az, hogy mi meg tudjuk oldani a klímaváltozást azzal, hogy kevesebb autót használjunk, és akkor kevesebb lesz a szén-dioxid. A probléma lényege nem az. A probléma lényege az, hogy nincs víz, a többit a természet már megoldja és leköti maga a szén-dioxidot.